A szüleim kedvesek és mindig vigyáznak rám. Apukám sokat dolgozik a családért. Ő okos és erős. Anyukám gyengéd és szeretetteljes. Ő akarja, hogy mindig boldogok legyünk. Anyukám minden reggel jó reggelit csinál. Apukám segít nekem a táskámat bepakolni az iskolába. Iskola után megkérdezik, milyen volt a napom. Anyukám segít a házi feladatban, apukám mesét olvas este. Hétvégén együtt játszunk. Anyukám szeret sütni, és én segítek neki. Apukám játszik velem, és sokat nevetünk. Velük mindig biztonságban és szeretve vagyok. Nagyon szerencsés vagyok, hogy ők vannak nekem. Nagyon szeretem anyukámat és apukámat.